Meg mindig elrakják a göreszkámat a csövesek. Kéne mondani 12 darab olyan dolgot, ami olyan sárga, mint a Pizza Pointos sajt. Kínai. Kínai. Sajt. Elfogadom. Sajt. Spongyabob. Spongyabob. Hát, Sárga szín. Sárga. A sárga szín. Sárga Az szín. olyan Hát sárga ugye, szín. is lehet sárga, nem? Igen. Sárga ceruza? Igen. Mik vannak még? Amilyen köztudottan sárga. Ja, köztudottan? Köztudottan sárga, persze, nem olyan dolog. Bármi lehet Mit sárga, vannak? de fested Azt a érted. Nem tudom. Igen. Aldis szatyorra, nem tudom. Aldis szatyor. Annak Az van nem a kék. logójában. Van sárga Van amúgy benne. sárga. Sárga kocsi. Sárga kocsi. Most mondtam, hogy ne sárgára festett dolgokat mondjuk, hanem ami köztudottan sárga. Még mondjuk 5-öt. Srácok, a legalapabb póló. dolgokat még nem mondtátok. Vannak sárga És dolgok. zsiráf. Vannak. Egy zsiráf. Zsiráf. Jönnek rajtad múlva. Ha én mondtam Spongyabobot, már mindent mondtam. És ha azt mondom, hogy ilyen citrom vagy banán, az amúgy az nem. Tényleg. A villamos. Elszáradt Elszáradt levél. ennyi. Elszáradt levél. A nagy templom. Amúgy az jó. Követtek-e minket esetleg valahol? Nyugodtan vehetek el egy-egy szert pizzát? Valami.